Hello mindenkit, viccelek és az UVF. Az unatkoztam, videóztam, feltettem. És, mint láthatjátok, ez itt Team Fortress 2 gameplay sorozatonak 101. része. Bár ezt már tudtátok, hogyha rákattintottatok erre a videóra. Na most nem tudom igazából mi a fene vagyok. De, kémény. Akkor felmegyünk egy háztetőre és ott meg is romolva az egész, figyeld. Hoppa, ez itt így jó lenne. Na mindegy. Ugyebár azért el kell mondjak egy-két dolgot így a videóhoz kapcsolódóan, vagy éppen nem hozzá kapcsolódóan, de azért mégis, szóval értitek. Na, először is, tehát megtudtam egy-két dolgot, igazából írtatok nekem egy-két ilyen fontos, akármilyen dolgot, ami jó, hogyha így azért az ember, amivel jó, hogyha az ember tisztában van. Szóval a lényeg az, hogy például, mint láthatjátok, most úgy mozgok, vagyis hát úgy változik az én kamera nézetem, hogy nem mozdul meg a karakterem, mármint az én textúrám. Szóval ez egy baromira jó megoldás, elég egyszerű is megcsinálni, annyi, hogy egyet kattintasz be legér gombbal, amikor már úgy érzed, hogy jó helyen vagy, és ez így már végleges lesz, és így is szeretné maradni. És mint láthatjátok, bal felső sarokba, proplok engéged. Tehát az lényeg az, hogy bocsánat a kiejtés, az nem biztos, hogy mert ez a szó például mit jelent. De a lényeg az, hogy itt le van zárva a karakterünk, és mi még csak simán csak itt tudunk nézni akármerre. Szóval, ez egy nagyon-nagyon jó megoldás. A lényeg az, hogy amint megnyomod a bal egérgombot, érezni fogod, hogy nem mozdul el a karaktered. Esetleg még azt is jól tudni, hogy ha jobb egérgombot megnyomod, akkor pedig ilyen scout nézetből vagy. Ilyenkor is le van még lokkolva a maga a karaktered, de hát úgymond first person módban vagy, tehát látod, hogy így ebbe a magasságba, ebbe a helyzetbe ki hol van. De ugye ilyenkor se látnak téged, mert nem látják, hogy mozogsz. Szóval ezt szerintem mindenki használja előszeretettel, ugyanis így nagyon-nagyon egyszerű megakadályozni azt, hogy esetleg lebukjál, illetve bármilyen problémás helyzetet így ki tudsz ezzel védeni, hogy nem kell folytában forognod. Nagyon-nagyon szépen köszönöm annak, aki ezt írta nekem, mert ezt eddig egyáltalán nem tudtam, és örülök neki, hogy ez is van, mert így sokkal egyszerűbb. De ugye azt nézem, hogy ez a textúra, ez rohadt jó, mert eddig senki nem vett észre, pedig annyira bénán van, látjátok, itt az agya is így kilóg. Nem egy síkban van vele. Szóval ez és én vagyok az utolsó, figyeld! Most nekem van puskám is. Bocs, egyet mutatok. Bocsi. Csak nehogy már lesugjatok, léci. Aha, igen. Mindjárt szinte meg is ölöm őket. Várjunk. Lol. Oké, ez így meg is van, azt hiszem oldal. Figyeld, most is úgy mozgok, hogy... Vagy hát nem forog össze-vissza az én kamerám, de menő. Ajaj, baj van, leestem, srácok. HP-t. Ops. Igen, ez jön utánam, azt hiszem, hogyha jól látom. Ez itt szintetek észrevehető? Hát egy fán, egy kémény. Na jó, inkább hagyjuk meg, öljük magunkat, nem húzva az időt. Bum. Rendben, oké, és ez így megvan oldva. És egyébként, hogy valószínűleg észre is vehetetek egy eléggé érdekes, vagy éppen egyáltalán nem is érdekes dolgot. Ez a szerver magyar. Tehát most megnézitek, egyszerűen mindenki magyar rajta. Megnézed, három emberke nem magyar kb. Vagy nem tudom, nem számoltam össze, de azt tudom, hogy egy, kettő. Most nem fogom megszámolni, de a lényeg az, hogy rohadtul sok magyar van, szóval így innentől kezd ez a játék, ez tiszta jó lesz. Igazából mondjuk úgy, hogy most még egy szerverrel több van, ami teljesen magyar, és szerintem ez egy eléggé szép kis dolog, amit elértünk, szóval nagyon-nagyon nagy eredmény ezt így tényleg, hogy összehoztuk, hogy itt is most már magyarok lesznek, bármikor tudunk majd beszélgetni, tök jó. Csak mondjuk egy hátrány azért van, az, hogy mire feljössz, legalább egy 10 percet kell várnod, mert az, hogy innen valaki lemenjen, az nagyon-nagyon nehéz elérni. Szóval tehát a lényeg az, amit itt most én mondani akartam ezzel, hogy itt is aztán mindig majd magyarok lesznek, és ez rohadtul jó, mert van egy ilyen magyar szerver is. Hoppá, eljátszok, hogy nem vettük észre. Ide jövünk és szétégetjük. Bocsi, srác, de hát... Ez is? Aha, az is. Látjátok, már is van két killünk. Pont megmozdult, azért volt jó. Ez itt van, igen. Hoppá, nem, azért mondom, hogy nem. Azért én itt már mester vagyok, srácok. Ah, jó. Ez szép volt. Hopp, ott is azért még van valaki, aki nem szabad, hogy ott legyen. Értitek? Ez velem van. Na jó. Többek között még az is kiderült, szerencsére, hogy
Lehet repülni a játékban olyan-olyan egyszerűen. Felugrasz és magad lősz egy csomót a fegyvereddel pyroként. Szóval meg lehet azt tenni, hogy simán átugrasz bárhova, mondjuk innen át akarok menni oda. Lősz magad rá, és is szépen elkezdesz repkedni, csak ugye bár sebez az érkezés is, hogyha rosszul érkezel, meg maga az ugrás is, hogyha rosszul, és hát sokáig lősz magra rá. Szóval azért ezzel is vigyázni kell, de minden esetre ez is rohadtul jó. Köszi annak is, aki ezt mondta nekem, mert örülök neki nagyon, ezt is sikerült így megcsinálni. Hoppá, hoppá, hoppá. De miért nem bírom felgyújtani, azt mondd már meg. Na mindegy. Ott is még van valaki, figyeld. Jó, én inkább megyek erről, te pedig arról, és majd be fogjuk keríteni. Nem. Á, fenébe. Ez elfutott valamerre. Hoppá. Ez mekkora, hogy elbújt, nézd meg, én is csak úgy átrohantam fölötte, gratulálok neked, nem tudom ki vagy, de rohadtul szép volt. De itt a vég, bocsi. Hát igen. Bocsi, de rohadtul szép volt, jól elbújtál. Esetleg itt még valaki? Aha, igen, ez itt nem az. Hogy félhetett már, mikor itt lőttem végig a kövecskét? Mekkora. Jó nagy lelki traumát élt át a srác. Itt van, itt van. És ez már a negyedik killem lesz, hogyha meghal. Igen, ez már a negyedik killem. Mennyire jók vagyunk már mi? Persze ez nem ilyen egoista megjegyzés, csak úgy, hogy mégiscsak szerencsénk volt. Na enyém lesz az utolsó kill is. Ez az! 5 darab kill! Bár ezt végül valaki a végére ellopta, de tökre jók voltunk szerintem. Na nézzük. Ne, ez most komoly. Mindegy, felmegyek vele a tetőre, nem érdekel. A tető az azért van, hogy ott legyél fadarabként. Jól van. Ja. Úgyhogy akkor húzás van fel. Én valaki létre, de jó. Azzal sok esélyed lehetne. De az a nagy kő, az nehéz lehet neki. Hát hova bújjak el? Mert ugye tetőre azért ezzel felmenni picikét kétséges, hogy esetleg lebuksz vagy valami, mert hát miért is ne? De miért is ne? Felmegyek, nem érdekel. Hogy várjunk? Na ez így nem annyira feltűnő, ugye? Figyeld meg, hogy nem fogják észrevenni. Hát nem tudom, előbb inkább egy picit azért arrébb megyek. Ne, pont most fognak kijönni. Mindegy, itt van egy fadarab, jó? Ez így lazán megtörténhet, hogy itt van valaki. Nézzük, honnan indultak, pont mögülön, mi? Ah, igen, onnan lentről. Akkor engem innen rögtön ki fognak szerintem lőni egy jelzőpisztolyjal. Ez így nem volt túl jó ötlet, csak most már félek megmozdulni is. Várjunk, elmegyek mindjárt a spawnjukra, oda biztos nem fognak visszanézni. Főleg nem fadarabokat keresni. De nem, figyelj, mennyire jól elbújtam már. Ó, a szegény létre magad ugrándozik. Ott volt a capture point, és azt is észrevették véletlenül. Na figyeld, ott egy hordó. Hát szerintem itt mégiscsak bent fogunk maradni eléggé sokáig. Pedig tiszta hülyén néz ki, szerintem ez a nagy rakásfal, de miért is ne? Hát miért ti is a tetőn tároljátok a nagy fát télire, hogy tüzeljetek majd vele, nem? Dehogy nem. Ne. Az ott nem engem céloz? Az simán csak AFK-zik, annál jobb. Tökéletes. Ja, hát akkor most már ezeket is tudjuk. mennyire királyság, már telebbi magyarokat, tényleg. Bárhol vagy. Ja, igen, még valami, igen. Ugye most a napokban visszanéztem ez a bizonyos kalózzenéhez, ugye, amit ugye egyik videóban már említettem, a 10 órás videó című videómban, vagy valami ilyesmi volt a címe. És ugye már visszanéztem az a kalózoshoz, első top komment, annyira meglepődtem, az volt kiírva, hogy like, ha viccelek vidéjéről jöttél, vagy valami ilyesmi, és le volt lájkolva, nem is tudom, 60-70 emberke által, szóval 70 ember legalább megtalálta azt a videót, amit én mondtam. Tökre meglepődtem, hogy csak úgy néztem, hogy már YouTube-on is már mindenhol magyarok vannak szinte. Mekkora királyság már az, nem? Mondjuk ebből most nincs annyira nagy izgalom, nem akarnak engem itt megölni. De a lényeg az, hogy tökre meglepődtem, hogy ott is magyarok vannak, azt ott volt pár oldalnyi kommenti magyarul írva, hogy nem tudom ezt a viccet, hogyan hallgatta, nem érdekeljen, akkor is meghallgatta, meg egy mindenféle ilyen irogatás, szóval tök király volt ott is a magyarok. De figyeld, nem tűnik fel nekik egy nagy rakásfa a ház tetején. Jól van. Észrevettek? Elkiabáltam fenébe. Azért nem sokan múlt, eléggé sokáig bírtuk azt, tuti. Hányadik a kis lettünk? Na, pont egy ilyet akartam, látjátok? Ezért haltam meg. Nem véletlenül, hanem direkt ezért. A másodikak voltunk, nézd már. De jó nekünk, bocsi, most viszont nem trédlek. Mennyire jó már. És most megint jön itt az írtás, srácok. Mindenkit leszedek, akit csak látok. Ez még rímelt is, figyelj, én rapper leszek. Már csak kell egy óriás nagy lánc a nyakomba, azt itt is van, rapperelek. Rappelek, az úgy jobb. Rappelek, jó. Ja.
mikor lesz a TFS videó, itt már kérdezik. Szerintem eléggé sokan itt most meg fognak lepődni a szerverről, hogyha látni fogják, hogy benne vannak a videómban, csak úgy. Várjatok? Ki tudja. Ez jó lesz, még én is kíváncsi vagyok. De biztosan örülni fogtok neki, legalábbis remélhetőleg, hogy hopp és lesúgja magát. Figyeld, és lesúgja magát. Na, srác, pacsi. Figyeld, ez jó lesz. Ó, két meleg pacsizik. Na de jó. Ja. Ja igen, és azért arra még figyeljetek, hogyha csak itt tipnek mondom, hogy ugye itt játszatok, akkor véletlenül se súgjátok le magatokat, hogy most ti mivel vagytok. Például most a srác itt írta, hogy furgon lett, vagy valami ilyesmi. Szóval itt vigyázzatok ezzel, mert itt egyszer is lesúgjátok magatokat, és látjátok, pont itt is van. Igen. Szóval véletlenül lesúgjátok magatokat, vagy éppen, hát direkt, bár, tehát értitek, tehát, hogy lesúgjátok magatokat, és onnantól vége az egész játéknak, mert tudják, hogy mit kell majd keresni, és hogy valamint meglátnak egy olyat, rögtön elkezdjük szétégetni, szóval ezzel inkább vigyázzatok, hogy hogyan beszéltek, illetve még az fontos, hogy az U betűt megnyomva tudtok a saját csapatotoknak írni, ír is, hogy mond csapat, szóval U betű, U mint mondjuk, hát mint csapat, értitek? Szóval az U betűvel írjatok majd mindig a csapatotoknak, például az akármit, hogy most jaj, mi lettem, hogy jaj, de rossz nekem, akármit írjatok így, csak ne az ellenfélnek, mert ne úgy, hogy mindenki lássa, mert akkor tényleg le fogtok bukni, és azon nem jó. Hoppá, hoppá. Ezek itt tényleg itt vannak? Aha, jó. Viszont itt, ez, minden itt van. Az a doboz nincs ott. De. Igen, és ez itt van, igen. Te is, hoho, mindenki itt van, figyelj. Ez itt mondjuk jó hely elbújni. Ide most szépen ugyebár felugrottunk, mint láthattátok, így kell ezt egyszerűen csak megcsinálni. Hát itt úgy látszik minden okés, jól van. Megyünk is tovább. Mindenkit megölni, akit csak látunk. Még 5 darab emberke van, úgy látszik. Ja. Egyébként most úgy újra kedvet kaptam ahhoz, hogy meghallgassam ezt a kalózos zenét. Ja. Már megy is a dallam a fülembe, mekkora már? Vagy a fülembe? A fejembe. Megint ez a, tényleg ez a dallam, ez nagyon ön bennem van. Meg kell, hogy hallgassam. Meg is fogom hallgatni, nem érdekel ki mit mond. Ja, most már mindenféle fogadás nélkül most már direkt meg fogom hallgatni. Ebben én most így biztos vagyok. Na rendben, viszont jaj, vigyázzunk azért a HP-val. Viszont azért, amit így még szóba lehetne hozni, az ugyebár a csoport, amit létrehoztam most a napokban. Hát most pontosan nem fogom tudni megmondani, hogy melyik vagy hány napja van meg, mert ugyebár nem tudom még mikor fog felkerülni ez a videó. De most ilyen napok ugyebár létrehoztam a csoportot, a hivatalos viccek csoportot, mindenki jöjjön továbbra is. És már több mint 800 tag van, és ezt a 800 tagot még akkoriban egy nap alatt elértük. Tisztára simán egy nap alatt 800 tag. És ez egy baromira jó dolog, tehát hogy tényleg ez sikerült összehozni 800 taggal, ez nagyon-nagyon jó. Szóval így tovább, srácok. Inkább ott jelöljetek engem, mint ő barátlista, mert ott már nincsen helyem. Továbbra se sajnos, bár most már picivel több van, 330 ember köfér el, de ettől függetlenül még nincsen túl sok helyem, szóval... Szóval ugyanúgy jelöljetek meg minden, de most már inkább a csoportba, rendben? Mert most már nem tudok visszaigazolni titeket egyáltalán. Kevés a HP, az itt a baj. Viszont ez a capture point, ez néha feltölti. Így van. Na nézzük, hol lehetnek még esetleg. Egy két emberke van. Hol lehet? Most nem, bocsi. Hol a fenébe lehet két ember, akit eddig én nem vettem észre? Kémény? Hoppá, hoppá! Az a vagy, hogy még nem tudom, milyen embereket öltek meg ebbe a körbe már, mint hogy milyen textúrák haltak meg eddig, mert bár az a kémény nincs ott. Az nincs ott. Figyeljenek, hogy ez nincs itt. De ez? Az is. Na nézzük, hát előjönnek. Nem? Nem. Na most ez komoly? A tehén! És megkaptam a legjobbat, figyeld meg. Na jó, merre bújjunk el? Egy tehén. Tető, egyértelmű, ez megy fel a tetőre. Hát, nem tudom. A tetőn az a szerencsé, hogy oda még sokan nem tudják, hogy hogyan kell feljönni. Ugyebár ez a magadra elősz. Viszont amint valaki esetleg tapasztalta oda feljön, az biztos, hogy észreveszi, hogy tehén a tetőn az nem annyira menő. Szóval inkább olyan helyre, ahol a földön van, és talán nem is annyira nagyon kézenfekvő dolog, hogy most az igazából nem között legyen.
Nem tudom, hogy hol szokott lenni általában a tehén. Ez nagyon hülye hely, de pont ott jönnek ki mindjárt. Mindegy, itt egy tehén, oké? Okay? Nem mondjátok el senkinek. Így. Ez így tök jó. Szerintem az lesz, hogy kijönnek, mindenki egyszerre rám rohan, majd 20 emberke, vagy 12, amennyien vannak, és figyeljenek, az összes engem akar majd szétszedni. Én nagyon félek. Ez az! Yes! Nehogy ide, gyere! Húha. Oké, most az elterelt a figyelmet. Figyeljenek, senki nem vette észre, tehén a betonon, az aszfalton, nem tudom, akárhol a mizé mellett, kerítés mellett. Na? Ez tök jó. Figyeld, hogy elbújtam már ide. Egy kis sima kis tehén, csak úgy, tök lazán. Ez jó ez a játék, tényleg. Lehet majd lesznek ilyenek a csoportban, hogy fogadások. Sőt, én nyeremények, hogy aki a legjobban el tud bújni, tényleg a legügyesebben, az néha majd kap nyereményeket, meg egyébként egy csomó tervem van a csoporttal kapcsolatban. Ne. Ez az. Annyira bírom ezt az ilyen adrenalin löketet, amikor futkoráznak előtted, és félszőben felgyújt-e. Hát ez most igen, pont felgyújtott, de nem baj, mert futás van. És akkor most szépen innen el is lépek, hogyha nem baj. Ne, pont a legrosszabb helyre. A fenében, ne, nem bírom átugrani. Ne. Én befértem. Nincsen már túl sok HP-m, ez nem tölti fel, de feltöltötte, jó, de jó. Na srácok, ne, az utánam jött. Pedig már pont mondtam, hogy itt most nem fogtok engem elkapni. Feltöltöd nekem még egyszer, légy, fontos. Nem. Most miért? Én feltölteném neked, hogyha... Fiad, ott egy random kocsi. Beégtem, szó szerint. Na mindegy, azért jók voltunk, bár nem sokon múlott, majdnem nem vettek engem azért észre, azt meg kell említeni. Ez jól csinálta itt. Szóval igen, egyébként azt kezdtem mondani, hogy még azért vannak terveim a csoporttal kapcsolatban, ugyebár vannak ilyen bizonyos, úgymond vegyük kitüntetésnek, hogy a 7 játékos, meg egy-két ilyen dolog még így van ehhez kapcsolóan, szóval ilyen tök jó dolgok még vannak. Figyeld, egy vödör a ház tetején csak úgy, na ezt, hogy észreveszik, az szép is lenne. De egyébként én úgy vagyok ezzel, hogy ha ilyen pici dologgal, vagy ami szinte észrevehetetlen, akkor azzal, hogyha felmész egy akármilyen tetőre, ott biztos nem vesznek észre, szóval... Ezek ugyebár... Ez a srác fél biztos azért játszik, hogy ne vegyék észre, és nem pedig azért, hogy izguljon, hogy meg lesz. De észrevették, figyeld! Várjuk, nekem is van egy ilyen boltám! Nem erre, hanem erre. Nincsen. Ez viszont jó, figyeld! Minusz 20% önsebzés, találatkor lángok, ez kell, ez nagyon jó. Ezt fogom használni ezek után. Ez mi ez? Kémény... Hogy megoldotta már, figyeld? Kémény a lépcső alatt, és eddig senki se vette észre. Hoppá! Most gondolom, nagyon izgulyban észreveszik, és nem vette észre, mekkora már. Bár eléggé sötét van, azt hiszem, hogy meg kell vallani. Na, ilyen egy jó kémény, látjátok? Mozdulatlanul el van az itt a háztetőn. Ja, egyébként megmondom még egyszer azért tippnek, hogy előszeretettel használjátok szerintem a Balaguer gombot. Azzal majd szépen tudtok mozogni. Ők mondták, hogy én egy tehén vagyok. Na még jobb, akkor engem lesugtak már megint. Már másodszorra. Basszus, várjatok. De please ne súgjatok már, srácok. Így nem jó a játék. Igen. Na. És túlélte a srác, figyeld meg, a kémény az. A kémény, hogy túlélte már. Mekkora. Egyébként, vágás, mindjárt jövök vissza. Itt is vagyok, mint láthatjátok, mint fadarab ismételten, úgyhogy már lépek is fel a háztetőre. Hopp, ez jó pályának tűnik. Ez itt nagyon feltűnő lenne? Több mint feltűnő, borzalmas. Így? Így nem annyira rossz ez, figyeld meg. Ez szerintem így tök jó. Itt maradok, jó? Kíváncsi leszek, hogy megtalálnak-e. Na mindegy, viszont két dolgot szeretnék kérni tőletek, ami mind a kettő iszonyatosan fontos, baromira fontos tényleg. Az első az, hogyha a csoporttal, bár a hivatalos viccel csoporttal, link majd a leírásba, tehát ott bármiféle probléma van, bármivel, illetve bárkivel, ismétlen bárkivel, akkor azt írjátok le nekem, akár itt csevegésbe, akár, mint láthattátok, ne, észrevett, mindegy, most már megérdemeltem. Szóval a lényeg az, hogy vagy írjátok le nekem, ugyebár simán csak így csövegésbe, így chatbe, vagy direkt létrehoztam egy olyan témát a főoldalon, a csoportnak a főoldalán,
hogy ha bármi probléma van, vagy valami ilyesmi címmel. Szóval tényleg odaírjátok le, hogyha bármi probléma van bármivel, vagy bárkivel, hogy ki az, hogyha a szeméről van szó, mi a probléma vele, esetleg valamiféle, hát úgymond bizonyíték, vagy akármiféle kis alátámasztás, hogy mondjuk le van fotózva azt, hogy csúnyákat ír ki, vagy ilyesmi. Szóval ezt is szépen átküldöd nekem, vagy simán csak oda leírod nekem ahhoz a témához, hogy XY-nál bajom van, és hogy ez vele a bajom pontosan. Esetleg feltöltöd a képet az internetre, vannak ilyen kis oldalak, mint képfeltöltés.hu, ahol ingyen fel tudsz tenni képeket. Berakod a linkjét, tessék, itt van, ezzel igazolom is, illetve bizonyítom is, hogy tényleg ez egy bajos gyerek, és hogy nem szeretnénk, hogy ez a csoportban legyen. Kész, meg van oldva, ki is tudom rakni rögtön. Eddig ugyebár még nem volt szükség arra, hogy bárkit is kitegyek a csoportba, eddig még minden fegyelmezett volt, de bármikor meg lehet ez, hogy esetleg beüt a baj, mármint, hogy bárki nem úgy viselkedik, hogyan kell, akkor azt szépen leírjátok. Illetve, hogyha valami nem tetszik, mondjuk az, hogy nem tudom, nincsen egy olyan téma, mondjuk, hogy foghúzás, akkor mondjuk ez nem tetszik, hogy ilyen nincsen, akkor megtehetjük akár azt is, hogy csinálok egy ilyen témát, hogy foghúzás, és akkor leírod azt, hogy mi van. Szóval akármit ide szépen le lehet írni, persze értelmesen. Illetve még a csoporthoz kapcsolatban baromira fontos az is, hogy ilyen dolgokat, hogy eladó ez meg az, mondom, ne tegyetek ki, mert ez egyszerűen nem egy trade csoport, nem egy trade oldal, mert vannak direkten trade-es oldalak, ahova ezt kell csinálni, hogy kiírod, mondjuk azt, hogy eladó egy rotációs kapa, garázsban tartott, hibátlan, nem tudom, rozsdamentes, és azért adom el, mert a kocsit akarok belőle venni. Tehát ezt ne írjátok ki nekem, légy szíves, bármi másféle példával se, hogyha mondjuk két darab rotációs kap eladó, az se. Tehát a lényeg az, hogy ilyeneket ne írjátok ki, mert hogy, hát mondom, ez nem egy trade oldal, illetve nem is egy trade csoport. Arra vannak direkt ezek kifejlesztve, és ezt, hogyha meglátom esetleg bárki, hogy kiírja ezt, akkor ezt először csak kitörlöm, esetleg figyelmeztetem, viszont egy idő után már biztosan, hogy magát az emberkét fogom a csoportba kirakni, mert hogyha egyszerűen nem bírja betartani azt, amit én kérek, akkor ne is legyen benne, mondom. Éppen ezért is. Tehát először csak szólok neki, hogy ezt fejezze be, illetve kitörlöm a kommentjét, aztán pedig akár ki is tilthatom a csoportba, hogyha tényleg nagyon nem tetszik, és nem is változik semmit. Szóval ezért azzal így legyetek tisztában, hogy ez mondom, ez nem egy ilyen trédes oldal. Illetve még azt is akartam mondani, az már nem csoport és nem is Steam, hanem ehhez a játékhoz kapcsolatban, hogy tényleg ne súgjátok le egymást, se magatokat, se semmit, de főleg ne egymást, szóval értitek? Ezzel, hogy esetleg elmondjátok, hogy mondjuk ugye az előbb mondtátok, hogy jé, viccelek egy tehén, akár csak viccből mondtátok, vagy akár csak úgy gondoltátok, hogy ez vicces, ne tegyétek, mert ezzel másnak a játékát rontjátok el. Tehát nem is az, hogy esetleg most magadnak elmondod, hogy mondjuk én egy tehén vagyok. Ez mi a fene? Ja. Tehát akár magadnak mondjuk hülyeség, de lesukhatod magad, de más légy szíves, nem, hát ez nagyon-nagyon csúnya dolog. Főleg mondom, hogyha ezzel az ő játékát rontod el. Lehet, hogy ő annyira jól elbújt, mint mondjuk, hogy én az előbb a tehénnel, mekkora volt már az. De hát észre sem vettek volna, úgyhogy ezért ezt is szerintem légy szíves tartsátok tiszteletbe, hogy más játszani jön fel. Most én nem vagyok mérges, nagy félreértsetek, de azért ez nem túl jó érzés, hogyha mondjuk tényleg elmondják, hogy ki hol van, vagy ilyesmi, úgyhogy ezt légy szívesen tartsátok be. Nem csak az én kedvemért, bár az enyém is ért, de az összes játékos miatt. Köszi. Na nézzük, hogy hol lehet még vajon? Nem tudom. Bármilyen különleges, vagy nagyon feltűnő dolog esetleg. Nem. Na most például lesugná az emberkét, akkor ott lenne vége az egésznek. Látjátok, tök jól elbújt, nem is találjuk. Hirtelen egy kiírás, mondjuk, hogy jé, egy fadarabot tettőn. Júj, miért oda bújtál? Azt ennyi. Szóval így ezért mondom. Na nézzük, mi lettem. Ó, Capture Point, figyeld meg, ez a legjobb. Esküszöm, bemegyek a Capture Point helyére. Erre kíváncsi leszek, ha észrevesznek-e, köszönöm. Elnézést, szóval, ja. Na nézzük, de melyikre? Hogyha középre bemegyek, az baromira feltűnő, más Capture Point viszont nincs. És akkor hova bújnék a Capture Point? Na, tetőre nem. Nem. Szóval, hol is menjünk, gyorsan. Ide, itt jó. Van itt már valaki? Nincsen senki. Most már viszont én leszek itt. Csak mindig túlcsúszok, az itt a baj. Na már félre is lökött. Ez így jó, ugye? Hogyan legyen? Így tök jó az. És kész is, itt van az én capture pointom. Na vegyetek észre. Hehe, sok sikert. Na most viszont remélem senki nem fog lesúrni. Jé, nézd, már ott van a capture pointon rajta, és pont ő is az. Szóval ilyet ne. Ott jönnek ki. Ne, én félek. Ezek tudják, hogy biztos, hogy itt lesz valaki.
figyeld meg, rögtön meg fogok halni. Igen. Igen, az a baj, ez nagyon olyan, hogy ezt így mindenki eljátsza, hogyha capture point, úgyhogy ez így sajnos nagyon egy feltűnő dolog, ezt így elrontottuk. Ne! Ne! Igen, ezt talán mégse kellett volna, túl sokan vannak már és túl tapasztaltak. Ez meg itt mi? Egy random doboz. Hát ide biztos nem fognak jönni, srác. Ilyen helyekre elbújni, hát igen. Én úgy gondolom kétféle játékos van, legalábbis én ezzel úgy vagyok. Egy, aki ugye azért van itt, hogy annyira elbújjon, hogy ne is vegyék észre. Kettő, ami ugye bár én is vagyok, úgy bújik el, hogy simán észre lehessen venni ezáltal. Tudjon izgulni azon, hogy vajon felgyújtják-e. Ehhez a legjobb például a tehenes elbújás volt ott, ugye bár folyamatosan izgulni kell, hogy észrevesznek-e. A capture pointos is egy valamilyen szinten jó megoldás, meg minden, de nem a legkitűnőbb ügyre, mint láthatjátok, mert ez már nagyon feltűnő. Figyelj már, egy random... Figyelj, de tényleg, gondolj bele, mész a pályán, elindul feléd egy vonat. Vonat. Hát ezt most melekéstük, majd jön a következő. Ez mekkora már. Na és még azért szépen el vannak itt bújva, de igen, nagyon-nagyon szétszólt, össze-vissza, ezeket nem fogják észrevenni. Jó, az lesz a következő körbe. Ja nem tudok elbújni. Ja, viszont ez a videó már túlságosan régóta megy, mi? Nem akarom azért elhúzni. Na jó, hát akkor szerintem ennek itt lesz vége, hogy minden oké is legyen. Úgyhogy megköszönöm a figyelmeteket, remélem élvezhető volt, illetve tetszett. Talán még lesznek ilyen videók, de nyugi, nem az lesz, hogy most már az összes videó innentől kezdve ez lesz, hanem még lesz majd mindenféle fantasztikus, jó kis játékmód. Na figyeld, ez micsoda elbújás. Tehát nyugi, nem az lesz most egy éven át csak is ez, de minden esetre nekem ez nagyon-nagyon tetszik, úgyhogy most azért csináltam ebből még egyet. Szóval még legközelebb találkozunk, remélhetőleg. Én most akkor ezzel búcsúznék is. Sziasztok!